Sziasztok, köszöntök mindenkit! A mai videóban a gépemet fogom átköltöztetni egy új házban, ami név szerint egy NZXT H440-es ház lesz. A régebbi házam egy Zalman Z9U3 volt, amivel volt egy olyan gondom, hogy a itt képen látható Noctu NHD14-es hűtőtől nem lehetett rázárni az oldalát, és én szerettem volna elkerülni azt, hogy az alkatrészek porosodjanak, szóval most át fogjuk tenni egy új házikóba. A gépet már szétszettem, és volt egy olyan ötletem, hogy csinálok közben egy ugyanilyen kis gépösszerakó tutoriál dolgot, hogy mindenki lássa, hogy hogyan is kell összetenni egy gépet. Kezdjük is az alaplappal szerintem. Az alaplapom egy MSI Z97 chipsettel szerelt Gaming 5-ös alaplap. Ez itt nem az eredeti doboza, tehát ez egy G90 ADS3 alap doboza. Ennek a doboza 3000 km-t utazott egy csomagtartóban, ott látható a polcon. Szóval annyira rongyosra van gyűrődve, hogy inkább nem használnám a látétnek. A processzort nem veszem ki, igazából ez egy Intel Core i7 4790 processzor, azért nem K-széria, mert nem fogom tuningolni, nem fogom overclockolni, így is elég a 4 GHz-es gyorsasága. A hűtőfoglatot már beszereltem, szóval szerintem kezdjük is először a ramokkal. A ramokból 16 GB Kingston HyperX Fury ramot fogok használni. Ezek 1866-os frekvencián működnek, és azért kezdem a jobb oldalról a memóriák berakását, ugyanis a bal oldali foglalatomat elveszi teljesen a hűtő. A memóriákat úgy szoktuk beszerelni, hogy kinyitjátok a kis pöcköket, mivel dual channel memóriáról van szó, ezért egyesével úgy gondolom, hogy egy hely kihagyásra fogjuk betenni a következőt. Megnézitek, hogy hol van ez a kis kihagyott hely, és annak megfelelően beillesztitek a helyébe, és innentől kezdve csak rá kell nyomni, és szépen bekattant. Ugyanez az eljárása másik memóriával is. Így. A memóriákat beszereltük, a processzor bent van. Ezek után én úgy gondolom, hogy betenném a házba a hűtőt, pontosabban az alaplapot, csak itt annyi a baj, hogy először én ráteszem a CPU-nak a vezetékelését, pontosabban a hűtő vezetékelését, mert ha én felteszem azt a hűtőbordát, akkor nagyon kevés hely van ahhoz, hogy elférjek a kábelezéssel, és elég kényelmetlen tud lenni ez igazából. Szóval itt meg vagyunk, jöhet a ház. Ennek a háznak a különlegessége az, hogy az NZXT olyan jól kitalálta az egész dolgot, hogy nem tudjuk elveszteni a kézcsavarokat, hát thumbscrew, ugyebár. És úgy látom, hogy nem is nagyon tekerhető kézzel, szóval nyitunk egy szerszámos ládat. Szóval nem tudjuk elveszteni a csavarjait a gépháznak, valami nagyon király megoldással belerögzítették. Nagyjából ennyi. Ha ti is esetleg hűtőt cseréltek, vagy újra pasztáznátok a gépet, akkor a processzort ajánlatos megtisztítani 96%-os alkohollal, vagy a legerősebb alkohollal. Ilyeneket gyógyszertárakban tudtak venni, üveget ajánlott vinni, ugyanis nagyon drága maga az a kis üvegcse, amiben elteszik. Ennek a háznak a legjobb dolga, amiért ezt választottam, hogy teljesen hangszigetelt, tehát ez itt egy hangszigetelő szivacs, nagyon vastag. Szerintem legalább egy 0,8 mm, 0,8 cm. Nagyon jó kis anyagminőséggel dolgoznak az NZXT-nél. Szóval most menjen az alaplap bele. Az alaplapnál figyeljünk arra, hogy próbáljuk először rátenni teljesen őket ezekre a kiszögellésekre. Elég kellemetlen dolog az, amikor ráteszi az ember az alaplapot, és elkezdi rajta húzgálni, és teljesen összecsikarja az alaplapnak a hátulját, és ezzel hibát is okoz. És persze ne felejtsük el soha az alaplapnak az interfészes shieldjét, IO shield. Tehát ezt be tudjuk illeszteni ide hátulra. Ha sikerül persze.
Jó, meg is volnánk. Bent van, és nem tudom, látjátok-e? Itt van egy kis izzó. Ez éjszakai fényt, vagy bármilyen fényt ad neki, hogyha itt bekapcsoljátok. Ha éjszaka be akartok dugni valamit az interfészbe, akkor megvilágítja nektek, hogy könnyen lássátok. A ház 7 darab PCI kártyát engedélyez, vagy tartalmaz. És egy gyönyörű szép pincét a tápegységnek egy NZXT világítós logóval, ami szerintem egyébként nagyon jó ötlet, hogyha az ember egy nagyon jól elvezetékelt kábelt házat szeretne létrehozni, hogy ne lehet szúrjanak a kábelek. Szóval, az alaplap beszerelésé előtt kellenek nekünk a csavarok. Mellékesen vannak csavarjaim a szerszámosba, de inkább használom azt, amit ők adtak hozzá. Szóval kivesszük, úgy látom, oda van kábelezve neki az a dobozka. Így, és láthatjuk, hogy ez az oldala is teljesen hangszigetelve van, bár ezzel a szivacsal vagy habbal gondok vannak igazából a vezetékelés, meg a kábelkötegelőnek a nyoma nagyon meglátszik rajta, amint láthatjátok. Szóval, kellenek a kábelek. És a csavarok. Igen, jól láttam, hogy hozzá van drótozva. Lássuk, hogy az NZXT mit mellékel nekünk. Szóval van kábelkötegelünk, nem is kevés ráadásul, tehát azért ez nem megszokott, hogy 20 darabot adnak. Általában 5-öt szoktak adni a gyártócégek. Van egy NZXT, látom, hogy a termékeinek a cuccai vannak benne. És kapunk mindenféle csavart, ahogy elnézem, ez egy ventilátor felszerelő, ez az alaplapnak. Oké. És van egy NZXT logónk, amit nem hiszem, hogy fel fog szerelni, vagy fel fog ragasztani a házra, de majd meglátjuk. Szóval, amint mondtam, figyeljünk arra, hogy az alaplapot próbáljuk meg elsőre ráhelyezni a dolgokra, hogy ne karcoljuk nagyon össze. Lehetőleg próbáljátok meg megfogni a hűtőnél, vagy a chipset hűtésnél, és úgy helyezzétek be. Úgyhogy az IO Shield-et hozzáteszitek a csatlakozókhoz. Majd ezek után keressük meg. Na most itt igazából nagyon rosszul látszik, nagyon rosszak a fényviszonyok. Itt kicsit beljebb toljuk, és azt hiszem meg is volnánk. Igen, rajta is vagyunk, tökéletes. Szóval jöhetnek a csavarok. Azt hiszem, ezek nem azok lesznek. Ezek igen. Mindig próbáljátok egy helyre tenni a csavarokat, hogy könnyen hozzáférhető legyen. Kell lesz nekünk egy kisebb csavarhúzó. És ha lehetőleg mindig használjátok mágneses csavarhúzót, hogy elkerüljétek azt, hogy belejtitek az alaplapba a csavarokat. Nem tesz jót a gépnek kifejezetten. Így. És szépen berögzítjük az összes csavart. Először ne húzzátok meg teljesen, hogy elrecsentsétek az alaplapot. Először az összes csavart tegyétek be, aztán kicsit jobban rá kell feszíteni, de először semmiféleképpen ne húzzátok meg teljesen. És nagyon zavaró ennél a háznál, hogy
Az alaplap foglalatok is feketék, és fekete az alaplap is, és kevés a fény, és nem igazán látszik. Ezért nyúkálok az alaplap alá. Így, ne? Szóval még van ott egy helyünk. Még van ott egy helyünk. És itt nincs is tartója. De van, csak nagyon jobbra. Amihez már nem férek hozzá. Szóval az ott kimarad. Nagyon tetszik ez a ház igazából, mert nagyon jó nagy helyet hagytak itt neki fentre. Tehát, hogyha radiátort akartok betenni vízhűtés, ez nagyon kényelmesen el fog férni. Meg remélem az ilyen léghűtőm is nagyon kényelmesen be fog férni, mert a másiknál nagyon szűk helyen volt, ott található az Ék9 U3-as ház. Igen, szóval a behelyezéssel meg vagyunk, bár jobb oldalt csak egy foglalat fogja az egész lapot. Nem szükség, nem baj, nem probléma. Húzzátok meg a csavarokat egy kicsit jobban, nem kell megrepeszteni. Így, meg is volnánk. Ezek után ezt itt hátra dugjuk. Mivel is kezdjük? Én igazából kezdeném a videókártya behelyezésével, ugyanis hogyha azt a processzorhűtőt én felrakom, akkor nagyon nehezen fogunk hozzáférni a videókártyához. Na most a videókártya ez egy GeForce GTX 980 WindForce Edition, ez egy 3-szoros overclockolt kártya. Az alapóra jele 1170, viszont hogyha bekapcsol rajta a buszt, akkor 1327 MHz-en fut a GPU. A memória órajele 7000 MHz effektíven, szóval egy egész erős kis kártyáról beszélünk. Itt a második és a harmadik foglalatot nyissuk ki. Tehát ez a kártya, ez egy teljesen következő generációs kártya. Inkább azért vettem igazából, hogy a modellezésnél, illetve esetleg 3D játékoknál vagy 4K játékoknál kicsit nagyobb teljesítménye legyen. Persze most majd jönnek az emberek, hogy jó, mert mindjárt kijön a 980T, és akkor sokkal király, meg majd jön az AMD-nek a 390-es szériája. Oké, de akkor az azt jelenti, hogy ennek lejjebb megy az ára is, mert itt tudok tenni STL-ban egy másikat. Szóval a kártyákat úgy szoktuk behelyezni, hasonlóan, mint a ramoknál, hogy ezt a kis pöcköt itt hátra nyomjátok, és óvatosan ráhelyezitek, lehetőleg nem fogjátok meg a csatlakozóját. Na most, amint látjátok, ez egy igen nagy kártya. Remélem nem kell ezt flexelni a házat. És nem, tökéletesen beférünk, csak kicsit trükkösen kell dolgozni. És ugyanúgy, mint a memóriát, rányomjátok, ott bekattant, és ezzel benn is van. Oda kell neki 2 darab csavart adni. Ugyanazokat a csavarokat használom, mint az alaplapnál. Vagyis nem. Nem, inkább berakom ezekkel, amik már benne voltak. Először az alsót szoktam betekerni, utána már a felsőt könnyebb legyen. Jobban hozzáférek. Igen, és ezzel bent is van a videókártyánk. Lássuk csak, ott haladjunk következőnek. Lehet, hogy a tápegységet kellene beszerelni. Vagy szerintem csináljuk inkább a processzort. A processzorra ugyebár szoktak tenni hűtőpasztát. Ez egy Noctua NTH1-es hűtőpaszta, ez egy nagyon jó minőségű hűtőpaszta. Hoppá, bele is ejtettem. Ezt igazából a Noctua hűtőhöz adták. Na most vannak itt olyan tévhitek, hogy az egész processzorra kenni kell pasztát, meg a hűtő tetejére is kell kenni pasztát, és akkor nulla fogos lesz. Nem. Nagyobb kár, mint haszon igazából, ugyanis erről azt érdemes tudni, hogy vezeti az áramot, vezeti a hőt, és ráadásul még szigetel is. Tehát, hogyha túl sokat tesztek rá a processzorra, akkor többet fogtok ártani neki, ugyanis nem fogja átvezetni a hűtőbordára a hőt,
hanem csak teljesen rászigeteli a processzor. Én azt szoktam mondani, hogy egy főtlen rizs szemméretet tegyetek rá a processzor közepére. Tehát így nagyjából ennyit teljes mértékben elég, nem kell bekenni az egész felületét a processzornak, meg a talpát a hűtőnek. Ez egy nagyon nagy butaság. Ez a hűtő, ez egy Noctua NHD14, amint már mondtam, 2 darab ventilátorral rendelkezik, egy Noctua FMP12 és egy Noctua FMP14, ez egy 12-es és egy 14-es hűtő. A 14-es óránként 110 légköbmétert juttat át a bordán, a kisebbik pedig óránként 90 légköbmétert, hát ezt kiszámítok, ez laza 200 légköbméter óránként, úgy, hogy közben 12 decibelen működnek, ha beletesszük ezeket az átalakítókat, amiben szerintem egy nagyon kis ómos ellenállás található, mint látjátok. Az ellenállásos vezeték nélkül 19,6 decibelen működik mind a két ventilátor. Ehhez a hűtőhöz a Noctua ad nekünk egy csavarhúzót, amit szerintem megmutatok. Nagyon jó ötlet igazából, mert nagyon hosszú és könnyen beférsz hozzá, viszont hát igazából ez sátorvasnak elegendő igazából. Szóval én láthatjátok, majdnem ugyanolyan hosszú, sőt ugyanolyan hosszú, hogyha nem nézzük azt, hogy ezt meg is kell fognod. Ráadásul mágneses. Láthatjátok, hogy van itt 2 menet. Ezt itt rá kell helyezni, és ezt a 2 darab csavart bele kell tekerni a menetbe. Úgy érzem, hogy ezzel szerencsétlenkedni fogok egy darabig, szóval lehet, hogy videóvágást lesz belőle. Nem egyszerű, nagyon rossz rápattintani. Ez itt fent van. Amikor legelőször ezt csináltam, akkor egy nagyjából 15 percet vett igénybe. Na most a videóban nem szeretnék elvenni 15 percet, szóval... Nem, király, rajta is vagyunk. Na most mivel ezek rúgós csavarok, ezért a Noctuának a tájékoztatóján is azt írja, hogy addig tekerd, amíg meg nem áll. Tehát érezni fogod, hogy mikor jut el arra a pozícióra. Aha, itt meg is állt. Betekered ezt is, hogy megálljon. És fel is szereltük a CPU hűtőnket. Láthatjátok, hogy a torony méretéhez képest elég jól elférnek alatta a ramok. Viszont, amit látjátok, a 3-as, pontosabban a 4-es memória foglalt, az teljesen elfedi. Mondjuk elférne alatta, kétség nincsen arra, viszont megy oda egy 12-es ventilátor. Amit nem tudom, hogy felszereljek-e, a kábelezés során oda kell még nekem egy CPU, erőt bedugnom, oda pedig egy 24 pines csatlakozót. Szerintem jöhet a tápegységünk. A tápegység egy Corsair CX600-as táp. Ez egy 80 pluszos tápegység. 600 wattos, 12 voltos szálon viszont mindössze 552 wattot tud biztosítani a felhasználó számára. Szintén nagyon jó, erősen meg vannak húzva a csavarok. Az NZXT egy olyan lehetőséget kínál nekünk, hogy nem vagyunk szükségesek itt betömködni a tápot, hanem ehhez a kerethez kell hozzá rögzítenünk, és ezzel a kerettel együtt tesszük be. Én úgy érzem, hogy ezzel valamivel könnyebb lesz, bár olvastam teszteket, elég macera felpakolni ezt a keretet magára a tápra, főleg, hogy nekem nem moduláris tápegységem van, azaz nem tudom eltávolítani a felesleges kábeleket belőle. De megnézzük, hogy is vagyunk. 1, 2, 3, 4. És adunk neki 4 darab csavart. Nem kell meghúzni teljesen. Hagyjatok rá egy kis lazát, hogy tudjátok igazítani a keretnek a helyét. Így. Hoppá, az ott kicsúszott. Na igen, azért kell ezt majd meghúzni.
Egyébként biztos felmerült a kérdés, hogy miért is használnak i7-es processzort, ugyebár a Facebookos csoportokban a magyar gamer közösség, meg ilyen helyeken nagyon sokszor vannak azok a hatalmas informatikai lelkű emberek, akik azt mondják, hogy jaj, mert hogy az i7-et nem használja ki senki, stb. Mert hogy az i5 mindenre elég, főleg gamingre. Az teljesen igaz, hogy az i5 az elég gamingre, viszont nagyon sok ember videót készít, illetve 3D-ben renderel. Nekem is ez a 3D renderelés, ez egy úgymond hobbi. Szeretném kicsit jobban megtanulni, ezért vettem egy i7-es processzort, meg azért, mert igazából 20 000 forint rááldozással egy i7-es processzorod van, ami szerintem teljesen megéri az árát. A tápegységet szerintem arccal lefelé, tehát ventilátorral lefelé kell betenni. Sokan mondják, hogy tegyük fentebb, mert rásegít a videókártya hűtésére, mert elszívja a videókártyától a meleg levegőt, viszont ebbe azt is el kell gondolni, hogy mivel elszívja a videókártyától a meleg levegőt, ezért a tápegységben megy a meleg levegő, szóval inkább tegyük arccal lefelé, és akkor nem lesz gondunk a tápegységnek a hűtésével sem. Így, bent van a tápegységünk. Egyébként a tápegységnek a ventilátor helye és légszűrővel szerelt. Ezt itt láthatjuk alul. Tehát egy teljesen szűrű, szövésű porszűrőnk van neki. Az egyedi vízhűtés sem akadály egyébként a háznál. Szóval, hogyha ezeket betekertük, akkor nagyrészt már igazából meg is vagyunk. Lássuk csak, mit kell még csinálnunk. Először is be kéne kötni az első interfésznek a kábeleit, illetve feltenni a ventilátorokat. Viszont amit még nem mutattam meg a házban, hogy ez a ház, amit hogyha meg rájövök, hogy kell levenni a tetejét, így, egy kicsit erős egyébként. Hú, milyen nehéz, azt az eget milyen masszív. Láthatjuk, hogy itt is teljesen hangszigetelt egyébként. És le tudjuk venni az előlapját is, ami mögött bujkál egy nagyon szép dolog. Elég félelmetes érzés, hogy az ember eltöri, de nem, nagyon jó anyagminősége van, és itt is hangszigetelt a ház. Szóval, egy mágneses porszűrőt látunk, ami nagyon könnyen eltávolítható. Alul fogja egy kis csatlakozó, hogyha ezt szerintem a porszűrők elvennek. Nem tudom, hogy a fény miatt mennyire látható. Kicsit ezt felnyitjuk. Itt 3 darab FMV2-es NZXT ventilátort találunk. Az, hogy hány légköbmétert szállítanak óránként, azt nem tudom, viszont azt tudom, hogy ezek a ventilátorok maximális fordulaton 24 decibellen működnek. És maximális fordulaton fognak menni, ugyanis a házban itt található egy ventilátor szabályzó, amire 10 darab ventilátort tudunk rádugni, és teljes fordulaton működteti őket. Hát ez csak egy ilyen kis érdekesség. Maga a hűtő vagyis a porszűrő dolog az nagyon jó. Behelyezzük, visszapattintjuk, és kész. Azt hiszem, hogy nem is ez több dolgunk, szóval én ezt vissza is teszem. Nagyon jó anyagminősége van egyébként a háznak. Borzasztóan nehéz, tehát úgy az ember nem is számítana rá, hogy mennyire nehéz ház. Én fentre nem fog tenni ventilátorokat, szóval visszateszem a tetejét is. Ugye? Elég érdekes kialakítása van ezeknek a gomboknak. Na mindegy. Igen. Ahhoz képest, hogy el van mattítva a festése a háznak, azért az új lenyomatok erősen meglátszanak rajta. Ezt kicsit visszahúzom, hogy a kamerában ne verjen bele a fény. Oké, és a merev lemezeknek a helye
azok itt találhatóak hátul. Az NZXT nem adott nekünk választási lehetőséget, hogy melyik oldalról szeretnénk bevezetékelni. A másik érdekessége, hogy ezek is nagyon be vannak tekerve a csavarral, tehát kézzel nagyon nyitható. Hol legyenek itt. A másik érdekessége, hogy nincsenek sinek. Tehát, mint láthatjuk, ez itt oldalról teljesen nyitott. Nincsenek sinek, hanem be kell akasztanunk ezt a... Mit kell beakasztanunk? Tudom, hogy van. Igen, ott vannak fent ilyen kisebb kiállások, oda kell rátennünk. Ide jönnek a háromfeles HDD-k, 525-ös hely nincsen benne azonban. Viszont ide kényelmesen rá tudunk tenni igazából kettőfeles SSD meghajtókat is. ODD-t nem tudunk a házba tenni. Szóval van itt egy 1 TB per 8 GB-os SSHD-nk, ez egy hibrid merevlemez. A hibrid merevlemez az annyiban különbözik a sima hard drive disk-től, azaz a HDD-től, hogy ennek a drágaságnak van egy 8 GB-os cache SSD memóriája, és az éppen futó feladatokat, amiket ő úgy gondol, azokat ő levisz az SSD részlegbe, és azt hiszem 440 MB per másodperces sebességgel fel tudja őket dolgozni. Szóval sokkal gyorsabb, mint egy 7200 fordulatos hagyományos HDD. Mint láthatjátok, ezeket inkább ilyen thumbscrew-okkal tekerem be, sokkal egyszerűbb a felfogatása, mint hogyha most itt csavarhúzóval kéne bohóckodni. Így. És a házban helyet kaptak a kettőfeles SSD-k, pontosabban elől. Igen, elég érdekes igazából ezt itt felhelyezni. Így. Tehát helyet kaptak az SSD-k a házban, elől 2 darab helyet kaptak, viszont az a gond, hogy az NZXT ilyen bután alakította ki az egész dolgot, és a SATA kábeleket nem lehet annyira jól bekötni, anélkül, hogy ne hajlítanánk meg az egész csatlakozóját. Ez azokra vonatkozik, akiknek hajlított SSD tápkábelük van. Tehát ezt az SSD-t én nem előre fogom tenni, hanem szintén ide fel fogom hozni a hátsó meghajtó részhez, szintén csavarhúzó. Így. Azért választottam ezt a házat, ugyanis nagyon jó a hűtése, nagyon halk, és nagyon jól ki van találva az egész kábelezési rendszere. Nincsen itt konkrétan nagy hely hátul, viszont nagyon jól hozzá tudjuk húzni a kábeleket a kiszögellésekhez. Ezt is szintén ilyen nagy csavarokkal rögzítem fel. Vagy nem. Aha, vagy nem a nyerő, ugyanis nem elég nagyok a helyek. Úgy látom, hogy ahhoz kell lesz ez a kisebb méretű csavar. Tehát ebből veszünk 4 darabot. Így. Azt tudom, hogy itt nekem 4-ből egynek a menete már úgy nem éppen a legjobb. Ugyanis a másik házba elég kényelmetlenül tudtam csak beletenni az SSD-t a helyére. Ezért az egyiknek a menete az nagyon rossz. Az úgy elég érdekesen van itt. Na. Egyébként ez egy Kingston V300-as, hogyha jól tudom. 240 gigás SSD meghajtó. Nagyon alap dolog, de nekem eddig még jól működött. Láttam magyar videósokat, akik kifejezetten mérgesek voltak rá, nevet nem mondok, ugyanis elromlott nekik, aztán az egész gép nem működött tőle. Nekem hál' Istennek még ilyen nem nagyon fordult elő, szóval remélem nem is fog, megkopogjuk. Nem egy olcsó mulatság egy SSD vásárlása, az teljes mértékben biztos. Igen, ezzel is megvolnánk. És az utolsó.
Ja. Az SSD-nk be van fogatva, és rájöttem, hogy itt ezt a kis részét kell bele helyezni ebbe a nagyobb lyukba. Plusz szintén ott ráakasztani a helyekre. És még azt hiszem, hogy kis gumi alátéteket is kapunk a csavarokhoz, hogy nagyon megnyomja a házat. Nagyon okos dolog ez az NZXT-től. Szóval így néz ki eddig a hátulja. Azt hiszem, hogy ezt leveszem. Ezek az első interfésznek a kábelei. USB 2.0, USB 3.0, HD audio és a HDD visszajelző LED, a power, vagyis a bekapcsoló gombnak a ledje plusz-minuszban, és illetve a power gomb és a reset gomb. Így, ezzel a részével szerintem meg is vagyunk. Szerintem vezetékeljük be az egészet. Na most, mivel nem moduláris tápegységünk van, ezért van egy olyan kis problémánk, hogy rengeteg kábelünk van itt. Kell nekünk először is egy 24 pines csatlakozó, ugyebár ez megy az alaplapra. Kell nekünk 2 darab 8-as csatlakozó, ez megy a videókártyára. PCI Express, ez a CPU, tehát ez a processzorra megy, és itt van a másik PCI Express szám, illetve kell lesz majd nekem ide SATA merevlemezeknek, de semmi másnak. Szóval ezt a pincében nagyon jól el lehet helyezni ezeket a kábeleket. Kicsit rendbe rakjuk őket, hogy ne legyen minden keresztbe. Így, ezekre szükségünk van. Így. A Molex csatlakozókra szerintem nem lesz szükségünk, ugyanis nem teszek utángyártott ventilátort a házba. Tehát nem teszek plusz házhűtést, és a SATA csatlakozókból is szerintem elég lesz egy ág. A másikat nem nagyon fogjuk használni. Így. Illetve lehet, hogy majd oda beteszek egy plusz ledet, mert van egy USB-ről vezérelhető 3,6 voltos ledem. Na, az majd később kiderül. Először is el kell terveznünk, hogy majd hova fogjuk húzni a kábelkötegelővel a kábelt. És szerintem először csináljuk meg az alaplapnak a kábelejét, bedugjuk itt, jó helyen dugjuk. Itt alul ezt bedugjuk, és később ráhúzzuk. Először mindenhol bedugom a kábelek helyét, ez a processzorra megy, tehát ennek itt lesz a helye, de szépen hozzákötjük, és ez pedig majd a videókártyára megy, ami majd, hát szerintem majd innen oldalról fog bemenni, az a legvalószínűbb. Szóval kezdjük is el a kábelezést, a satákat egyenlőre visszatesszük. Most ezekre most nincsen szükség. Jó. Elég nehéz a ház. A csomag az 11 kg volt. Most így belekerültek a cuccok, így már szerintem sokkal nehezebb. Szóval először a processzornak megadjuk a 8 pines csatlakozóját. Ez, hát az a baj, hogy én se látok sokat, szerintem ti se fogtok kamerával. Így, rápattant a 8 pines csatlakozó, meg is volnánk. Igen, ide kell nekünk a 24-es csatlakozó. Ezt a 24-es csatlakozót nagyon utálom rádugni, mert nagyon nehéz. Mindig félek, hogy eltöröm az alaplapot. Elég érdekesen meg van ez itt tekeredve nekünk. Jó. Ez itt rákerült, azt mondom, hogy biztos, hogy nincsen helyünk. Jó. Tehát rákerült a 24 pines csatlakozónk is a lapra. Kell még a PCI, amit innen vezettem be. Itt 2 darab 8 pinessel működik ez a drágaság, ugyanis 3 darab 80-as ventilátor hajtja, hűti pontosabban, amik iszonyat halkak. Tehát nem is tudom, hogy hallottam-e már ennél halka videókártyát a méretét tekintve, illetve a hűtés méretét tekintve. Tehát egy bitang nagy kártyáról beszélünk itt.
Jó. Ennek is megvolnánk a vezetékelésével. System FAM. Ezek szerintem hátulról rá vannak kötve. Szóval még ott az interfésznek a kábeleit kell bekötnünk, amit itt tudunk alulról bedugni. Nekem van egy kis csatlakozóm hozzá, amit szerintem fel fogok használni. Majd ezeken keresztül fogom szerintem rákötni az egész dologra. Szóval megvan a videókártyánk, megvan az alaplapunk. Igen, megvan az alaplapunk, megvan a processzorunk. Szerintem felkerülhetnek lassan ezek a ventilátorok. Először a 140-essel kezdem. Most tudom, hogy ez hogy lenne a legjobb feltenni, hogy ne látszódjanak annyira a kábelek. Tudom, hogy aha. Érdekes megoldás, nem baj. Nagyon egyszerű egyébként, csak ezeket a kis fémklipszeket rá kell húzni. Rajta is van. És szintén ugyanez a helyzet a 120-as ventilátorral is. Csak a kis klipszeket ráhúzod az oldalára. Egy, illetve kettő. Így. És ezen a lyukon keresztül én kivezetem a kábeleit. Nem, inkább itt. És majd visszahozom ahhoz a csatlakozóhoz, amit már előtte átdugtam. Alakulunk. Ja, egyébként erről a csatlakozóról beszéltem az SSD-knek. Tehát itt láthatóak ezek az SSD tálcák. Viszont itt, hát nézzük meg, itt nincsen hely ahhoz, hogy egy hajlított csatakábelt én ide bedugjak. Tehát erre itt semmi esély nincsen. Lehet, hogy az interfészt innen kéne bekötni. A poweres véledet. Aha. Jó. Nézzük is meg. Először adunk tápot a satáknak. És a merevlemezeknek. Egyet ide. Egyet pedig ide. Hú, itt a háztól ez itt elég érdekesen fog záródni, úgy érzem. Lehet, hogy ezt nem így fogjuk csinálni. Csak kijönnék a helyéről. Így. Az inkább így, mert így jobban be tudom dugni a kábelt a helyére. Na, nézzük itt az interfészeket. Mire van szükségünk? Ezt nem. HD audio, hát igazából nem fogom használni majd a HD audióját, szóval úgy értem, ezt nem nagyon fogom bekötni. Van az alaplapomon is hangkártya, inkább azt használom. USB 2.0 arra viszont szükségünk lesz. Szóval, hol tudom én ezt feldugni? Egy, illetve kettő. És ja, nagyjából ennyi. Ezt majd itt az alaplapra rá kell vezetnem. Így, és ezt pedig ide visszadugjuk, mert erre nincsen szükségünk. Jó. A HDD LED-nek az az érdekessége a többivel szemben, hogy azt felirattal lefelé kell rádugni a megfelelő helyre. Power LED, poweres vagy HDD LED. Tehát azt fejjel lefelé. Az összeset pedig felirattal felfelé. Szóval szerintem kezdjük az alsó sorral. És ott van a reset és a HDD LED. Tehát ezt szerintem szét tudjuk húzni. Ezeket igen. Tehát ezeket itt szét tudjuk válogatni.
Így, hogy nagyobb legyen a helyünk. Tehát kezdjük a HDD LED-del, ami kintre kerül. Hú, de lehet kéne egy kis lámpa. Most hiszem, hogy 40 percet tart ez a videó. Hamarosan vége van. Igen. Tehát HDD LED fejjel lefelé rákerül a csatlakozóra. Nem tudom még miért kell fejjel lefelé, ezt már kitapasztaltam. A LED minusza, de először is rákedjük a... mi van ott? Reset gombunkat, tehát a resetes fét keressük meg. És... arra kell figyelni, hogy itt teljesen... viszont mi most úgy érzem, hogy nem úgy fogjuk tartani. A bal fenti, vagy a jobb lenti. A jobb lenti, ott hiányzik a jobb lentink, tehát jöhet is ide az USB 2.0-as csatlakozónk. Ezzel meg is volnánk, a kábeleket majd kihúzzuk. És a SATA kábeleken kívül, amit úgy érzem, hogy nagyon elrontottam ott a videókártyának a csatlakozója miatt. SATA, igen. Ezért ott kicsit kisebb szívás lesz a SATA kábeleket bedugni. A SATA kábeleink azok itt vannak. Egy, illetve itt mind a kettő egyenes, illetve kettő, és így. Meg is volnánk. A USB 3-as, itt fent van a... igen. Nekem ez az előző háznál se volt kompatibilis az alaplapommal ez az USB 3-as csatlakozó. Nem tudom, hogy itt mit fog alkotni a dolog. De úgy érzem, hogy ezt azonnal kiderítjük. Csak nem tudom, mennyire fog hozzáférni igazából a videókártyától. És van egy olyan érzésem, hogy semennyire. Ugyanis most sem látom, hogy mit csinálok. Szóval úgy érzem, meg nem is nagyon féred a videókártya mögött. Szóval ezt az USB 3-at ezt kihagyjuk. És ezen kívül a ventilátorok bekötése hiányzik már csak, illetve a kábelek behúzása. Tehát itt van nekünk a 2 darab csatlakozónk, és itt van nekik a táp. Így. Jöhetnek a kábelek. Úgy érzem, itt nagyon erre az oldalra jött minden, ami lehet, hogy nem is baj igazából, mert itt szépen belenyomódnak a dolgokba. De például ezt az USB 3.0-át ezt ide lehozzuk, erre nincsen szükségünk. Ezt hozzáhúzzuk itt. Ezt itt hozzászorítjuk. Hozzászorítjuk itt is. Így. És hozzá tudjuk még igazából húzni itt is. Így ezeket el tudjuk vágni, sőt, el is vágjuk. Igen, és mit kell még hozzáhúznunk? Hát igazából semmi különösebbet. Itt már teljesen el vannak, bár hát, ezeket itt még alulról behúzom.
Viszont ehhez egy nagyobb kábelkötegelőt fogok használni, hogy jobban átérje a dolgokat. Így van. Így, és ezzel meg is volnánk a gép összeszerelésével. Feltesszük a hátlapot. Nagyon vastag ez a szivacs. Tehát ahhoz képest, hogy milyen jól el lettek vezetve a kábelek, ahhoz képest még így is hozzáér bőven. És elnézést a háttérben való kutyaugatásért. Na, sikerülni fog olyan felrakni? Igen. Meg is volnánk. El is felejtettem, vagyis rá is jöttem, hogy mit felejtettem el. Van nekem egy hálókártyám. Nem sűrűn szoktam használni, ugyanis gigabites hálózati olvasó van az alaplapomon, viszont néha, hogyha nem az asztalomnál használom a gépet, vagy máshol használom, ahol wifi jelen keresztül kell vennem a netet. Kicsit meghajlott a cucc. Olyankor szóval használok egy TP-linkes hálókártyát. Ez nem nagy hatótávolsággal rendelkezik, viszont itt házon belül teljesen elveszi mindenhonnan a netet, ahonnan kell. Ajánlatos egyébként ezeket a kis lapkákat félretenni, hogyha esetleg egy hálókártyát eltávolítanátok. Így. Jó, ezzel megvolnánk, ezzel is megvolnánk. Szerintem készen is vagyunk, azonnal megnézzük, hogy bekapcsol a gép, hamarosan visszatérünk. Újra itt vagyunk, vissza is tértünk, és azonnal láthatjuk, ahogy életre kell ez az egész szerkezet. Bepörögnek a ventilátorok. Ahogy látom, a hátsó ventilátor viszont nem igazán szeretne bekapcsolni. A033, jó. Tehát a dolog működik, viszont úgy látom, hogy azokat a ventilátorokat mégsem működteti valami. Lehet, hogy egy Molex csatlakozóra rá kell ezt kötni, ezt a kártyavezérlőt. Ez világít nekünk, és az első ventilátorok sem mennek valószínűleg. Szóval, ez működik? A hátlapi világításunk pedig az sem működik, szóval még van egy kis kábelezni való. És bekapcsolt a ventilátorunk is tökéletesen. És az elsők is bekapcsoltak. Szóval azt hiszem meg is volnánk. Nem tudom, ennek a 3 tüskis cuccnak mi a szerepe, és világítunk is, mint láthatjuk. Tehát itt lehet kapcsolgatni ezt a kis világítást. Igazából nem sok értelmét látom. Világít az NZXT logónk is, bár ezt inkább sötétben vennénk észre szerintem. Igen, láthatjuk, hogy világít az NZXT logónk. Ennyi lett volna a videó, köszönöm a megtekintést. A csatornám többi videójában hardverekről lesz szó. Igazából kis fejeket rendbe rakni, hogy mi a különbség inkább az Intel meg az AMD között. Illetve hasonló videókat fogtok találni, videókártyákról, gameplayekről, stb. Köszönöm a megtekintést, sziasztok!